Skóciába is beköszöntött az ősz. A természet hamarosan gyönyörű, meleg színekben fog pompázni, még ezen a hűvös, kissé zord vidéken is. A lelkem is hasonlóan érzi magát, ősszel pompázik igazán. Azt érzi, végre visszahúzódhat, elbújhat egy kicsit, ezzel olyan feltöltődéshez jutva, amilyet egész évben nem érez ilyen intenzíven. Még inkább lelassul, és ez a lassúság jelenti az igazi megpihenés számára. De nem csak azt. Nem tudom, éreztetek-e már így, de nekem ez az időszak egy olyan újrakezdés is, amelyben azt érzem, végre sokkal tisztább fejjel, kevesebb külső ingerrel tudok tervezni, célokat megfogalmazni, a motivációm, az alkotáshoz való igényem pedig sokkal erőteljesebb, mint az év többi részében. Igyekszem úgy megélni ezeket a hónapokat, hogy minél több időt töltsek kint a természetben, de ez itt, Skóciában nem mindig megvalósítható, így idén úgy döntöttem, különös hangsúlyt fektetek arra, hogy a kis otthonunk egy olyan hely legyen, ahol valóban szívesen töltjük az időnket. Ez az idő pedig rengeteg lesz, tudván, hogy olyan sötét, esős, viharos fél év következik, amelyben bizony az ember nem csak fizikailag, de lelkileg is elképesztően el tud fáradni. A kis cottage, amiben élünk, okozott néhány bosszúságot, mióta ide költöztünk, és sok hibája, tökéletlensége van. Eleinte nehéz volt elmenni ezek mellett, főleg úgy, hogy nem a miénk, és bár teljesen szabad kezet kaptunk felette, mégsem szerettünk volna semmilyen nagyobb szabású felújításba kezdeni. Különösen nekem volt nehéz elfogadni a hibáit, és sokkal nehezebben engedem el a perfekcionalizmusom, de azt hiszem, elég nagy utat sikerült megtennem ebben. Mostanra nagyon megszerettük a kis házikót. Határokon belül persze, de csinosítgatjuk, szépítgetjük, míg mostanra egy olyan kuckó lett belőle, ahová nagyon várjuk, hogy visszatérjünk, bárhová is utazunk. Mondhatni hagyományként minden évben őszbe bújik a környezet, ahol élek, idén pedig azt gondoltam, ti is velem jöhetnétek erre az átváltozásra. Egy egyszerű, őszre hangolódós videó ez, amelyben megpróbálunk a tökéletlenség ellenére egy olyan kis otthont kialakítani, ami megmelenged majd a hűvös őszi napokon. Minden közül azt hiszem, a folyosó volt az egyik legnagyobb projekt. Amikor megjöttünk, már akkor is nagyon foltos volt, de Eszlen sajnos tett róla kiskorában, hogy még lyukas is legyen mellette. Ezeken a felvételeken jól látszik, hogy milyen állapotban volt. Úgy voltunk vele, hogy ha semmilyen más nagyobb projektben nem is fogunk, de ezt úgy éreztük, muszáj rendbe raktunk, mert már nagyon sokat elvett abból, hogy kellemesen érezzük magunkat itthon. Peti bejavította a megrágott részeket, amennyire az eszközeink engedték, én pedig lecsiszoltam, majd kifestettem az egész folyosót. Eszlen, mint mindig, most is óriás segítség volt. Hogy a fal ne koszolódjon össze teljesen Eszlen magasságában, került rá egy egyszerű falvédő, ami szerintem fel is dobta egy kicsit. Elmondani is nehéz, hogy milyen jó érzés végre foltok és kirágott részek nélkül végig sétálni a folyosón. Ekkor jöhetett is rá az ősziesebb dekor. Ez a 3 kép került fel először, és őszintén odáig vagyok értük.
Ezután következett a kicsi személyesebb rész. Nyomtattam néhány kedvenc fotót, amiket egy barna fonalra felfűzetettem ki a folyosó mindkét oldalára. Ahogy belépünk a házba, rögtön megpillantjuk őket, és mindig egy nagyon jó érzés fog el rájuk nézve. Került fel még néhány dekorelem és tároló, de nem szerettem volna túlzásba vinni, jól esett, hogy sokkal letisztultabb minden, a tér is nagyobbnak érződött. Megnézzük majd a teljes képet a videó végén, de előtte még hátra van 2 olyan része a házikónak, amelyek a legkedvesebbek nekem. Az egyik természetesen a konyha. Mindenek előtt egy alapos takarítás következett. Volt, aki úgy gondolta, hogy ez neki szól. Talán a konyhánk az egyik olyan helyiség a házban, amelynek viszonylag kevés a hibája, így a takarítás után semmilyen különösebb tervünk nem volt vele, így itt is jöhettek az őszies apróságok. És ami az utolsó, de egyben a szívemhez legközelebb álló, az a nappalink. Amikor ide költöztünk, sikerült hozzájutni néhány használt bútorhoz, de egyik sem volt olyan igazán jó állapotban. Lecsiszoltuk, lefestettük őket, új életet adtunk nekik, és azóta is itt vannak velünk. Persze sokkal szebbeket is el tudnék képzelni, főleg úgy, hogy ezeknek egy részét is megrágta Ászlánkölyök korában, és például az asztallábát most csak lecsiszolni jutott idő, lefesteni még nem. De azt hiszem, ez az egyik olyan dolog, amivel meg kell tanulnom együtt élni és elfogadni, hogy egyszerűen nem jutott rá idő, nem volt hozzá energiánk, ettől még lehet teljes az otthonunk. Rendrakás, takarítás, dekorálás, este és reggel is. Ez volt 2 hétvégi napom programja, de ezt most nagyon élveztem, még akkor is, ha fárasztó volt. Ezután pedig nem volt más hátra, mint felvenni a kedvenc őszi pulcsimat, amit én hímeztem teljesen amatőr módjára, és sütni egy szilvás rumos pitét. Így készült hát el a tökéletlen, de számunkra mégis teljes őszi kockónk itt Skóciában. Remélem, hogy ti, akik hozzám hasonlóan úgy érzitek, hogy az otthonotok nem ér fel azokkal az interneten látott, tökéletesen esztétikus otthonokkal és belső terekkel, amelyekkel nap mint nap találkozunk, látjátok, hogy egy összkép mögött mennyi hiba, mennyi karcolás a falon, mennyi sérülés a bútorban, mennyi valódi, emberi hétköznap és történet lakik. Szuper dolog törekedni a még szebbre és még jobbra, de hasonlóan jó érzés megérkezni az elfogadás fázisába is, amikor megpróbáljuk úgy élvezni, ami adott, hogy nem akarjuk görcsösen megváltoztatni minden apró hibáját. Nézzétek csak ezt a szegélyt! Milyen szépnek tűnhet messziről, közelről, lent, még mindig kapott.
De azt nézzük ezen a felvételen. Dehogy. Ezen a felvételen ennél sokkal fontosabb dolgok is vannak. Köszönöm, hogy itt voltatok. Jó hangolódást, készülődést az őszi hónapokra, és találkozunk a következő videóban. Just what it was needed, clean in the blackest night, cloistered in injustice dead, and in the eyes of time, nobody is losing. The sparrows will be here by dawn. When we find it's over, they'll be gone. The trees will bloom and ice will melt. A significant life, just what it was needed. Clean in the blackest night, cloistered in injustice dead. Nobody is losing. The sparrows will be here by dawn. When we find it's over.